Beszélgessünk egy kicsit arról, hogy mégis mi célból készítjük ezt a videót. Igen, tehát sok minden kell még ahhoz, hogy úgy legyen az autó, hogy mi akarjuk. Volt egy kicsi segítség, egy nagyon pici segítség. 2,5 év, 3 évet hagyjátok el a cigit, a dohányzást. 3 év alatt kijön ez az autó. Be fogjuk majd mutatni akkor, hogy szereltük be az autót, hogy néz ki, mi várja azokat, akik majd követőink lesztek. Ha valaki horgászni szeret, akkor az horgászni menjen, viszont ha valaki túrázni, vagy szeretne olyan helyeket... Akár horgászni is lehet ezzel menni, és ott aludni. Amit az előbb említettem, hogy ez a fejtámla az ágynak. Ugye megengedett még azt, hogy cipővel jöjjünk be, még nincsen kitakarítva, de mikor már be lesz szerelve, akkor nincsen cipő.